Én egy abszolút sikerorientált ember vagyok, tehát engem maga a siker hajtott mindig. Mint művészembert, mint kereskedőt, mint termelőt, mint bárkit. Szóval csak a siker érdekelt engem soha. Én 5 forintból is, egy puritán ember vagyok, 5 forintból is meg tudok élni. Én nem vágyom luxusra, én nem vágyom semmi különlegességre, de a sikerre igen. És talán az hajtott engem mindig, sosem akartam pénzt keresni. Soha. Jött magától. Siker volt pénz is. Például ezeket a diófákat, amit itt látunk körbe, ezek ilyen kis vékony nyavaják voltak, és elültettem majdnem 19 évvel, 18 évvel ezelőtt, és most, hogy megnézzük, ilyen vastag fák, és hullik róla dió, tele a föld dióval, ez olyan sikerélmény, hogy ha meghalok, ez akkor is marad. Akkor még nyomban 60 vagy 80 évig. Szóval ez a siker, ez ami rettenetesen hajt engem mindig. És mindig azért csinálok újabbat és újabbat és újabbat, mert ha elérem a csúcsot, akkor már unom, akkor keresek egy másik csúcsot, hogy